volt. But when I did the test about 2 years ago, Amikor 2 éve tettem le a tesztet, the phlegmatic part was much more developed. sokkal jobban kifejlődött már a flegmatikus rész. So over years, you change. Tehát az évek során változunk. Because whatever we experience has an influence also on our temperament. Mert amit megtapasztalunk az életben, annak hatása van a mi személyiségünkre. So let's make an example here. Vegyünk egy példát. There is this house. Van egy ház. And there's this family, this couple living in this house. Van egy család, egy házas pár él itt. And the challenge is that the husband has to clip the hedge. És a férjnek ugye le kell nyírni a sövényt. And let's say the husband is a melancholy. Mondjuk azt, hogy a férj melankolikus. What happens? How does he solve this challenge of clipping the hedge? Mi történik? Hogyan oldja meg ezt a kihívást? Hogyan nyírja le a sövényt? Oh man, he does a very good job. Nagyon jó munkát végez. He cuts everything that is not really needed. Mindent levág, ami nem szükséges. And the melancholy, he makes an art out of it. Ő gyakorlatilag művészetet csinál az egészből. So the melancholy type, he likes art. A melankolikusok szeretik a művészetet. Melancholy likes the details. Szereti a részleteket. But the choleric is a little different. A kolerikus már kicsit más. The choleric temperament is content with easy, fast. Ő szereti a könnyű, gyors munkát. He does not know the word perfectionism. Nem ismeri ezt a szót, hogy perfekcionizmus. But he's very good in reaching goals. Very good. Nagyon könnyen elér célokat. The sanguine, szangvinikus, the sanguine, he forgets about work. Ő elfelejti a munkát. The flowers, the smell of the flowers is more important. A virágok illata sokkal fontosabb. And talking to the neighbor, while talking, he can forget the work. És beszélget a szomszédokkal, és miközben beszélget, elfelejti a munkát. That's typical for sanguines. Ez egy tipikus szangvinikus személy. And you know about the phlegmatic? És itt vannak a flegmatikusok. He will sit in the garden and do nothing. Ő ott fog ülni a kertben, és semmit nem csinál. And he's usually married with a choleric. Sorry, I couldn't understand. And the phlegmatic is usually married with a choleric wife. Tehát egy flegmatikus általában egy kolerikus felesége van. And when the choleric wife sees the phlegmatic do nothing, és ezt a kolerikus feleség meglátja, hogy a flegmatikus férj nem csinál semmit, she cannot understand it. akkor nem érti. And she might run out to him and say, "Are you crazy? You should lehet, clip the hedge." Feleség lehet kifut, és azt mondja, te őrült vagy? Hát vágd a sövényt. And then he might say, férfi erre azt mondhatja, I told the neighbor boy, he will do it. I'll give him 10 francs, 10 euros. Megmondtam a szomszéd fiúnak, hogy vágja le, adtam neki 10 eurót. So the phlegmatic is a master in making other people do things. A flegmatikus jó abban, hogy átadja másoknak a feladatot. So when you look at this picture here, nézzük azt a képet, you can find the 4 temperaments. Látjuk a 4 személyiségtípust. Now, which is the temperament in the first line? Melyik az első? Az első Somebody sits on his head. Valaki a kalapján ül. And then you see a reaction. És látunk egy reakciót. And this reaction is very, very choleric. Ez egy nagyon-nagyon kolerikus reakció. While in the second line, a második sorban, this is phlegmatic. Egy flegmatikus van. The word of the phlegmatic is flegmatikus. Is I don't mind. Azt mondja, hogy nem zavar, nem számít.
And the third line, you see the melancholy. A harmadik a melankólikus. And he can cry easily. Ő könnyen elsírja magát. While the sanguine in the fourth line, Még a negyedik sorban a szangvinikus, he can make fun out of everything. ő mindenből viccet csinál. And now you see on the left side 4 bodies. A bal oldalon 4 testet láttok. And the temperaments also can have a strong influence on our way we look. A személyiségnek nagy hatása lehet abban is, hogy hogyan nézünk ki. So you see that the melancholy Látjuk, hogy a melankolikus is on the bottom left. lent balra van. He's not a eater that gives him a belly. Nincs neki nagy pocakja. He's a thinker, Egy gondolkodó. has a lot of feelings. Nagyon sok érzése van. While next to him, Mellette, on the bottom right, is the sanguine. lent jobbra a szangvinikus. He enjoys life. Ő élvezi az életet. And he's in danger of getting a belly because he eats too much. És ha túl sokat eszik, az a veszély fenyegeti, hogy elhiszik. The difference between the sanguine and the phlegmatic on the top left, Bal fönt a flegmatikus és szangvinikus közötti különbség, which also has a belly, akinek ugye szintén pocakja van, is that the sanguine has muscles, while the phlegmatic, he loses the muscles because he doesn't exercise. Az, hogy a szangvinikusnak ott vannak az izmai, de a flegmatikusnak nincsenek, ugyanis ő nem edz. Then on the top right, there is the choleric. És fönt jobbra a kolerikus, And he uses all his energy for his action. ő minden energiáját a cselekedeteire tölti. He is not fat Ő nem kövér, by tendency. legalábbis nincs rá tendenciája. So what does temperament mean? What is it that we talk about here? What's the definition? Tehát miről beszélünk? Mik ezek a személyiségjegyek, személyiségtípusok? When we talk about temperaments, we talk about the action and the reaction. Ha személyiségekről beszélünk, akkor arról beszélünk, hogy mit teszünk és hogyan reagálunk. So we talk about the style of behavior. Hogy hogyan viselkedünk. For instance, the activity. Például azt, hogy mit teszünk. How much power and speed do you have in thinking, talking, and in moving? Mennyi erő és mennyi mozgás van, mennyi gyorsaság a mozgásainkban, a gondolkodásunkban, vagy a beszédünkben. You know, when you are born, your brain is thinking faster or slower. Amikor megszületünk, az agyunk vagy gyorsabban mozog, vagy lassabban gondolkodik. And this will have a big influence on your temperament, on your activity. És ez nagy hatással lesz a személyiségtípusunkra. Similar it is with reactivity. Ugyanez van a reakciónkkal. So the power and speed in a reaction and in appeals, that is shown in reactivity. És látjuk azt, hogy milyen gyorsan reagálunk, milyen erősen és milyen gyorsan. Then we have the emotionality, Hogy van az érzelmeink, which means the quantity and quality to handle emotional situations. az a mennyiség és minőség, ahogyan a mi érzelmi helyzeteinket kezeljük. And the last point is the sociability. És végül ugye az, hogy a társaságban milyenek vagyunk. And this is the skill, tendency or property of being sociable or social, of interacting well with others. Ez arról szól, hogy mennyire tudunk jól kommunikálni másokkal társaságban. So whenever we talk about temperaments, we talk about these 4 dimensions. Tehát, hogyha a személyiségtípusokról beszélünk, akkor erről a 4 dimenzióról beszélünk. Activity, reactivity. Tehát ugye a cselekvés, a reakció,
So how do we act? How do we react? And our emotionality, how are our emotions and how am I socially? És itt vannak még az érzelmeink, és az, hogy hogyan viselkedünk társaságban emberekkel. Okay, let's start with the temperament of the sanguine. Nézzük meg a szangvinikusnak a viselkedését. Every temperament has strengths and weaknesses. Minden személyiségnek vannak erőjei és hátrányai. So let's see here. The strength of the sanguine Nézzük meg az erősségeket. is a warm and lively charisma. Meleg, élénk kiállása van. Oh man, he likes to talk. Nagyon szeret beszélni. He's never at the loss of a word. Sosem marad szó nélkül. And he's not a worry type. És nem aggódik. If you need somebody to tell a story, choose a sanguine. Hogyha azt akarod, hogy valaki elmesélni egy történetet, akkor válasz a szangvinikus. He lives in the present time. Ő a jelenben él. Meaning he does not think about future topics. Nem nagyon gondolkodik a jövőről. So, and he has a high capacity for enjoyment. Nagyon élvezi az életet. It's easy to become friends with sanguines. Könnyű velük összebarátkozni a szangvinikusokkal. They're so optimistic, friendly, and always smiling. Optimisták, barátságosak, mindig mosolyognak. And if you see somebody that apologizes easily, then it might be a sanguine. És találkozunk valakivel, aki hamar bocsánatot kér, akkor lehet, hogy szangvinikus. When you meet a sanguine first time, he makes a good impression to you. Tehát nagyon jó első benyomást kelt egy szangvinikus. You can easily motivate him for new plans. Új terveket nagyon könnyű vele létrehozni, motiválni őket. He's really full of enthusiasm. És tele van lelkesedéssel. Now the weaknesses. És a gyengeségek. The sanguine can easily cry. Nagyon hamar elsírja magát, könnyen sír. When a sanguine watches a movie, he can or she can easily cry because of emotions. Tehát, hogyha filmet néz, akkor hamar elsírja magát az érzelmek miatt. So you could say his emotions are unpredictable a little. Mondhatjuk azt is, hogy az érzelmei kicsit kiszámíthatatlanok. He's restless by nature, always doing something. Mindig nyugtalan, mindig csinál valamit. He can, he's not always very truth concerned. He can exaggerate. Tehát nem mindig zavarja az igazság, tehát van, ahol néha túloz. A big challenge for him is the self-control. Nagyon nagy kihívás számára az önkontroll. So when he goes to buy things and needs to buy 3 things, he comes out with 10 things. Tehát ha vásárolni megy, és 3 dolgot kell megvásárolni, akkor 10 dologgal jön ki a boltból. And sometimes he seems to be very naive and childlike. Néha nagyon naívnak, gyerekesnek tűnik. And he likes talking. Sometimes he dominates talking. Szeret beszélgetni, néha ő dominálja a beszélgetést. And his will is not really good developed. De az akarat ereje nem olyan erős. And his motives are very strongly related to seeking credit and approval. De nagyon sokszor keres elismerést az emberektől. Nagyon sokszor ez motiválja őt. When you meet a sanguine and he asks you for the name, for your name, hogy találkozol egy szangvinikussal, és megkérded tőle a nevedet, tomorrow he has to ask again. Ő megkérje a nevedet, akkor holnap újra meg kell kérdeznie. Because he forgot. Mert elfelejti. He likes to talk about himself. Szeret magáról beszélgetni. If he makes you a promise, he might have forgotten it tomorrow. Ha megígér valamit, lehet, hogy holnapra elfelejti. Don't look in his office. He might be very disorganized. Ne nézd be az irodájával, nagyon rendetlen lesz valószínű. He is easily distractive and not so dependable. Nagyon könnyen el lehet terelni a figyelmét, és nem túl megbízható. So where do we find sanguines in our business world?
Hol találunk az üzletvilágában szangvinikusokat? They are talented public speakers. Nagyon jó nyilvános előadó. For instance, they like to be preachers, Szeretnek prédikálni. actors or actresses. Lehetnek színészek, színésznők. They're very good in sales. Nagyon jók az eladásban. They work well in the hospital. Jól dolgoznak kórházakban. They are loving parents. Nagyon szerető szülők. And they like to invite people. És szeretnek meghívni embereket magukhoz. But what is the sanguine's greatest needs? Mi a legnagyobb szükséglete a szangvinikusnak? One is to be more reliable and dependable. Az egyik, hogy megbízhatóbb legyen. He should have a greater self-disciplined life. És nagyobb önfegyelemre van szükség az életében. And he's to a high point an egoist, egocentric. És nagyon egocentrikus. And as Christians, we have to learn to be more genuine in humility. És keresztényként nagyon sok valódi alázatot kell tanulnunk. Now let's go to the choleric. Menjünk a kolerikusra. The choleric is very good in making decisions. A kolerikus nagyon jó hoz döntéseket. Strong-willed, self-determined. Erős akarata van és elhatározott. He's also an optimist. Optimista. And he's content with himself. És elégedett önmagával. When there has to be a job, when there is a job to be done, he does it. Hogyha valami feladat van, azt ő elvégzi. He's not lazy. Nem lusta. He is not easily discouraged if some problems show up. Hogyha valami probléma akad, akkor nem lehet könnyen elbátortalanítani. And he tends to be a strong leader and motivator. És nagyon gyakran erős vezető, erős motiváló. Circumstances don't bother him. Nem zavarják őt a körülmények. And his brain works fast. Az agya gyorsan működik. He makes fast, good decisions. This is crazy. Nagyon gyorsan hoz jó döntéseket. Because making fast decisions and good decisions, this is a special gift he has. Ez egy különleges ajándéka, hogy gyorsan tud jó döntéseket hozni. He likes to work practical. Szereti a praktikus feladatokat. He likes to be active. Szeret aktív lenni. And he's one who works with goals and reaches them. És úgy dolgozik, hogy célokat állít fel és eléri őket. So the weaknesses. A gyengeségei. He can get very angry. Nagyon mérges tud lenni, nagyon feldültik. He thinks high of himself. Nagyon sokat gondol magáról. He can act and react very cold and insensitive. Nagyon érzéketlenül, hidegen tud reagálni dolgokra. And do never cry when you have a choleric around. És soha ne sírj, hogyha kolerikus van a közelben. He or she is disgusted by tears. Utálja a könnyeket. And he does not know what compassion is. Nem igazán tudja, hogy mi az együttérzés. And he likes to decide for you. Szeret helyetted dönteni. He can be very sarcastic. Lehet szarkasztikus is sokszor. And he likes to dominate. Szeret uralni, dominálni. He's easily arrogant and bossy. Nagyon sokszor arrogáns és főnökösködő. And forgiving is not his topic. És nem sűrűn bocsát meg. He more likes revenge. Jobban szereti a bosszút. So he's very self-confident. Nagyon magabiztos. Prejudiced. Előítéletes. And he does not like details at all. Nem szeret egyáltalán részleteket. He's not so much into analytical systems. Nem nagyon szokott analizálni, megvizsgálni dolgokat. Where do we find the choleric? Hol találunk kolerikusokat? He's a very good manager, Nagyon jó leader. menedzser, vezető. He has a company. Van egy társasága, egy cége.
He is a builder, an organizer, egy építő, egy szervező. promoter, a crusader, Ő áll a dolgoknak az élén. executive, a president. They like them. Végrehajtó, nagyon sok elnök ilyen. He also a lot of times works in the sports section. Nagyon sokszor ők dolgoznak a sport szekcióban is. So his greatest needs are to become sensitive to the needs of others. Egyik legnagyobb szüksége az, hogy érzékenyebbnek kell lennie mások szükségletei iránt. So he has to learn to think about the needs of others. Hogy megtanulja a mások szükségleteire gondolni. He should learn to confess angry and cruel spirit. Meg kell tanulnia bevallani, hogy sokszor mérges és kegyetlen a lelkülete. And to develop inner strength and beauty by quiet hours reading the Bible and praying. És belső erőt, belső szépséget úgy nyerhet, hogy csöndes órákban Bibliát olvas és imádkozik. And as soon as a choleric does these quiet hours with Jesus, then he will change for good. És egy kolerikus ezt teszi, hogy órákat imádkozik Jézussal, akkor megváltozik. And his weaknesses will disappear and his strength will develop. A gyengeségei eltűnnek, és az erősségei növekedni fognak. Let's go to the melancholy. Menjünk a melankolikusra. The melancholy, he likes art and music of all kind. Melankolikus mindenféle zenét és művészetet szeret. He has a very sensitive nature. Nagyon érzékeny természete. And he's a thinker. Egy gondolkodó. Deep thinker, and that makes him very good in analysis. Mélyen gondolkodik, és ez nagyon jó elemzővé teszi őt. And when you ask melancholy, then the answer might be emotionally, huh? Hogyha valamit kérdezel egy melankolikustól, akkor sokszor egy érzelmes választ kapsz. If you have a melancholy friend, he will be always friend. Hogyha melankolikus barátod van, ő mindig a barátod lesz. A very faithful and loyal person. Nagyon hűséges és nagyon hűséges. But he does not make friends easily, not with everybody. De nem könnyen szerez barátokat, nem mindenkivel barátkozik. Because he has very deep feelings for friends, and you cannot have feelings for everybody. Mert nagyon mély érzései vannak a baráta iránt, ezért nem mindenki iránt lehet. And when he works something, he likes the details and does a very good analytical work. Hogyha munkát végez, akkor szereti a részleteket, és nagyon jó elemző munkát végez. Whatever he started, he will finish with a self-disciplined manner. Amit elkezdett, az fegyelmezetten be is fejezi. He's a creative person. Egy kreatív személy. And he likes intellectual work. Szereti az intellektuális, az elmebeli munkát. And he's a gifted person, and when you see a genius, he's a melancholy. Tehát nagyon tehetséges, tehát ha egy zsenit látsz, akkor valószínűleg melankolikus lesz. But also the melancholy has weaknesses. Persze neki is vannak gyengeségei. He can be moody and gloomy. Sokszor szomorkás, sokszor hangulat változik. He is by tendency a pessimistic. Sokszor pessimista. He might even be a hypochondriac, which means he likes to suffer. Még akár hipokonder is lehet, szeret szenvedni. So he might say, poor me, poor me. Mindig azt mondja, jaj, szegény én, szegény én. So he's in danger there. That can lead to harmfulness. Ez veszélyes lehet, ez megbánthatja őt. Because he's a perfectionist, it's easy for him to critique other people. Mivel perfekcionista, ezért könnyen kritizál másokat. He knows what perfection is. Tudja, mi az a tökéletesség. And he has a lot of fears what other thinks about him. És sokszor fél attól, hogy mit gondolnak mások róla. He can be a suspicious person of others. Nagyon sokszor gyanakodik másokra. And you can hurt him by saying things that you even don't think can hurt. Megbánthatod olyan dolgokkal, ha mondasz valamit, amire szerinted nem is bántana. Now the
the melancholy is not easily angry, showing his anger. A melankolikus nem gyakran mutatja meg a haragját vagy dühét. Because he waits and waits and waits after getting angry, but one time when he gets angry, he is really violent. Mert vár, de ha egyszer valóban valaki feldühít és mérges lesz, akkor nagyon kegyetlenül. So the melancholy temperament is not easy to get along with. Szóval emiatt a melankolikusokkal így nehezebb is kijönni. And he cannot decide so easily. Nem mindig dönt olyan könnyen. He lives in a lot of theory and is not so practical. Nagyon sokszor az elméletekben gondolkodik, és nem praktikus. And sometimes it takes a lot of time until he finally decides to do something. Néha nagyon sok időbe tart, mire végül dönt, mire végül elhatározza, hogy megházasodik. So the melancholy does not marry that easily. A melankolikus nem házasodik olyan könnyen. Where do we find melancholies? Hol találunk melankolikusokat? They like to be philosophers. They study until they are professors and inventors. Szeretnek filozofizálni, szeretnek addig tanulni, amíg professzorok nem lesznek, a feltalálók. We also find them in the hospital. Kórházban is megtaláljuk őket. Everybody that makes music on a good level is a melancholy. De mindenki, aki nagyon jó zenét csinál, az melankolikus. But as I said, that's not necessarily their own only temperament. They can have also other temperaments beside. But every musician has melancholy qualities. De ahogy mondtam, hogy egy melankolikus nem csak melankolikus, de minden zenésznek vannak melankolikus jellemzői. Yeah, because this temperament is the only temperament that can handle details. Ez az egyetlen személyiségtípus, aki foglalkozik a részletekkel. So if you need somebody for a job that has to do with details, you need a melancholy. Tehát ha olyan munkára akarsz embert, amiben nagyon sok a részlet, akkor egy melankolikusra van szükséged. They are very good in design. Nagyon jók a tervezésben. And also they can write a book, you know. És írhatnak könyvet is, vagy verseket. Books and poems, yeah. So what is their greatest needs? Mi a legnagyobb szükségletük? Because the melancholy is very critical, too much critical, he has to learn to overcome this critical spirit. Mivel túl kritikusak, ezt le kell győzniük, ezt a kritikus lelkületet. And the challenge this temperament has is that he always is himself or herself the closest, the self-absorption. Nagyon sűrűn foglalkozik magával. It's very difficult for a melancholy to feel into another person long time. Nagyon nehezen érez együtt másokkal hosszú ideig. Because he's self-absorbed. Mert nagyon sokszor magával törődik. And the challenge is also to be a helper for other people. És így ugye kicsit nehéz is neki emiatt segítőnek lenni mások számára. And as soon as the melancholy learns to do loving services, he's becoming a mature melancholy. És egy melankolikus megtanul ugye olyan dolgokat tenni, ami másokért, akkor egyre jobban érett lesz. And as soon as a melancholy learns to be thankful, it will help him or her to be a nice person. És ha egy melankolikus megtanul hálát adni, akkor egy nagyon kedves személy lesz belőle. Let's see what the phlegmatic is. Lássuk, milyen a flegmatikus. A phlegmatic is very calm and dependable. Flegmatikus nagyon nyugodt, megbízható. He never fights. Soha nem harcol. Because that costs too much energy. Mert túl sok energia. He's a very kind-hearted person. Nagyon kedves személy. And around him always peace. Körülötte mindig béke van. He has many friends. Nagyon sok barátja van. He has a good humor. Jó humora. He's a faithful guy. Egy hűséges valaki. You can depend on him. És megbízhatsz benne. Or her.
And he's a peacemaker. He does not like fighting. That costs too much energy. Peace. He's a peacemaker. Very good. És nem szeret harcolni, ezért nagyon sokszor a békére törekszik. He's a good listener. Jó hallgató. He gives advice only when asked. De csak akkor ad tanácsot, hogyha kérik tőle. So if you are looking for a phlegmatic helps, you have to ask him, otherwise he won't help. Tehát, hogyha flegmatikusnak a segítségét kéred, akkor kérni kell őt, különben nem segít. As soon as a melancholy is under pressure, he works pretty well. Nagyon jól dolgozik nyomás alatt. And when he works, he does not like to walk 3 times if he can do the same thing in 2 times. És dolgozik, hogy nem szeret 3-szor megcsinálni olyat, amit 2-szer is elég megcsinálni. So he's optimizing the work he does. Optimalizálja a munkáját, amit végez. He's by tendency a conservative. Nagyon sokszor konzervatív. And his influence is stabilized. És a befolyása az stabil. If he does a work, he likes to plan ahead. Hogyha tesz valamit, ha végez valami munkát, akkor szeret előre tervezni. He has a problem with his confidence. A magabiztosságával van baj. Sometimes he's just too much pessimistic and he has a lot of fears. Néha túl pessimista és sok félelme van. He worries a lot. Sokat aggódik. He does not like, he likes to avoid to laugh aloud. Szereti elkerülni azt, hogy hangosan nevessen. And you know, you have to move him. He's so passive. És sokszor passzív is. And he's the right person to get a compromise. És ő az, aki általában kompromisszumot köt. And his opinion about himself is dangerous spiritually. Lelkileg veszélyes a magáról alkotott véleménye. Because he has self-righteous feelings about himself. Mert úgy érzi, hogy bocsánat, sorry, I think we have someone who is raising their hands. Oh, okay. And? I don't know. János, jelentkeztél? Nem tudom, hogy lehet-e felhangosítani őt. Just one moment, please. Ha rám gondolsz, én nem jelentkeztem. Nem? Ő csak itt mutatja a kezet nála. Okay, sorry, it was a mistake. Okay. Sorry, you can continue. Okay, the phlegmatic can be very stubborn. Nagyon sokszor a flegmatikusok magasak. He's not excited about things. Nem izgatják őket túlságosan a dolgok. And sometimes he's critical towards people. Néha ő is kritikus az emberek felé. And what he likes to do is he likes to tease people, especially the choleric. Szeret másokat bosszantani, különösen a kolerikusokat. And he can have the attitude of superiority, meaning I'm better than the other ones. Felsőbbségi érzése lehet, hogy jobb, mint mások. It takes some energy to motivate him. He's slow and lazy. Energiába kerül, hogy motiváljuk őt. Lassú, lusta. He can discourage others. He does not decide for anything. Másokat is bátortalaníthat, ritkán dönt. He does not like changes at all. Nem szereti a változásokat, egyáltalán nem. Where do we find the phlegmatic in our occupation? Hol találjuk meg, milyen foglalkozásban a flegmatikusokat? He's a very good administrator in all kinds of areas. Minden területen nagyon jó adminisztrátorok. He likes technique. Szereti a technikát. And social work. Az emberekkel is szeret foglalkozni. A lot of teachers are phlegmatic. Nagyon sok tanár flegmatikus. Also counselors. Vagy tanácsadók. He will never be an athletic. He will watch the athletics. Soha nem lesz sportoló, csak nézni fogja a sportot. And important to know, he's a good father or mother.
Fontos tudni, hogy nagyon jó apa vagy anya lehet belőle. He has to learn to overcome passivity. Meg kell tanulnia, hogy legyőzze a passzivitását. Learn to invest into other people, giving oneself up for others. Hogy meg kell tanulnia magát adni a másokért. And the big challenge is to stop acting like a Christian and be one. És nagy kihívás az neki, hogy ne csak úgy viselkedjen, mint egy keresztény, hanem legyen az. So it's a challenge for the phlegmatic to give his heart to Christ. Flegmatikusoknak nagy kihívás, hogy átadják a szívüket Jézusnak. And sometimes he likes sin and doesn't realize he's sinning, and he has to learn to stop sinning. Tehát néha nem vesz észre, hogyha valami. And also his fear, you know, he's so much sometimes in fear, not realizing that fear is a sin. Sokszor annyira fél, hogy nem veszi észre, hogy a félelem az is egy bűn. Okay. Now, in the internet, there is a movie Az interneten van egy film about the temperaments. ezekről a személyiségekről. Let me watch. I have to close here. A problem here. And if you look up temperaments, then you find movies that Tehát, ha az interneten rákeresünk erre, akkor talán ilyen filmeket. I have to start up again here. So this is a picture of this movie. So there are 4 Adventists playing in Seoul, Korea. Van egy kép a filmről, 4 adventista. How these 4 temperaments can be a good team. 4 adventista szól Dél-Koreában. Hogyan lehet ez a 4 személyiségtípus egy jó csapat? It's really cute. Nagyon aranyos. I consider a phlegmatic, sanguine, choleric, and a melancholy the best team together. Úgy gondolom, hogy a flegmatikus, kolerikus, szangvinikus és melankolikus együtt egy legjobb csapatot alkot. Because the choleric makes sure they're going to reach the goal. Mert a kolerikus elintézi, hogy elérik a célt. The melancholy will make sure the quality is good. A melankolikus figyel arra, hogy a minőség jó legyen. The phlegmatic will make sure the whole process is optimized. A flegmatikus figyel arra, hogy optimalizálva az egész folyamat. And the sanguine, he will make sure that everybody likes the job. Szangvinikus pedig foglalkozik azzal, hogy mindenki élvezi a munkát. So now the question is, what about the Bible? Does the Bible have melancholy? A kérdés az, hogy a Biblia mit mond erről? Van-e itt ilyen a Bibliában? Do we find sanguines in the Bible, or cholerics, or phlegmatics? Találunk melankolikusokat, szangvinikusokat, flegmatikusokat, vagy kolerikusokat? What about Jesus? Mi a helyzet Jézussal? And we saw that every temperament has weaknesses and strengths. Láttuk azt is, hogy mindegyiknek van gyengessége és erőssége. And you may suggest that Jesus, he just had all the strengths. És mondhatjuk azt is, hogy Jézusnak mindegyiknek az erősségét megkapta. Let's see what Peter is. Lássuk, milyen volt Péter. Peter
it says, now when Simon Peter heard that it was the Lord, he cast himself into the sea. Látjuk azt, amikor Péter hallja, hogy Jézus jön, akkor beleveti magát a tengerbe. So whatever Peter did, amit Péter tett, he's showing himself as being a sanguine. Azt mutatja, hogy Péter szangvinikus. He always was the first person to talk. Mindig ő volt az első, aki megszólalt. He was the one that was denying Christ 3 times. Ő volt az első, aki megtagadta 3-szor Jézust. He was the one that wept bitterly. Ő volt az, aki keserűen sírt utána. He wanted to walk on the water. Ő akarta vizen járni. So he is always in front. Mindig ő van legelől. That's typical for Peter. Ez ő tipikus Péter. And he made these mistakes before he was become a real disciple. És ezeket a hibákat még azelőtt követte, mielőtt valódi tanítvánnyá válhatott. But as soon as he was a real disciple, then he changed. De amint valódi tanítvány lett, megváltozott. Suddenly was filled with the Holy Spirit. Miután megtöltötte a Szentlélek. He could even heal people. Még gyógyítani is tudott embereket. He became a prayer warrior. Imaharcos lett. So I'm very impressed of Peter being in a prison and praying. Nagyon lenyűgöző, amikor Péter ott van a börtönben és imádkozik. So he really developed his relationship to Jesus. Valóban kifejlesztette az ő kapcsolatát Jézussal. And even Paul wanted to meet Peter. Még Pál is akart találkozni Péterrel. And he stayed 15 days with him. Eltöltött vele 15 napot. So, but also Peter still had some problems, and we see that Paul and Peter sometimes had also issues. De ugyanakkor Péternek voltak problémái is, és látjuk azt is, hogy Pál és Péter között is voltak problémák. But it's interesting to, for instance, to read the letters of Peter. De érdekes, hogy elolvassuk Péter leveleit. Because if you know that he's a sanguine, tudjuk, hogy ő szangvinikus, and then you read his letters, és elolvassuk a leveleit, then you realize that he became a balanced, mature sanguine. Akkor rájövünk, hogy kiegyensúlyozott, érett szangvinikus lett belőle. It's really nice to see what God can do with a sanguine. Nagyon jó látni, mit tesz Isten egy szangvinikussal. So he became a partaker of the divine nature. Ő megszerezte az Isten természetet. Which for us all is an offer God has for us. Ami számunkra is egy ajánlat, amit Isten ajánl nekünk. So repeating the needs a sanguine has. Tehát megismételjük, a szangvinikusoknak milyen szükségletei vannak. They have to become more reliable and dependable. Nagyon sokkal megbízhatóbbnak kell lennie. Greater self-disciplined life. Olyan életet kell vezetni, ami önmegtartóztató, önfegyelmezett. And replace ego with genuine humility. És az egóját azt alázattal kell felcserélni. So let's go to Moses. Menjünk Mózesre. Moses was a melancholy. Mózes melankolikus volt. And under big stress he became a murderer. Sőt, hogyha nagy stressz érte, akkor még gyilkossá is vált. He was complaining. Panaszkodott. Low self-worth. Nem volt nagy önértékelése. Insecure, workaholic. Igen, nagyon sokat dolgozott. And he was not so organized as he could be. És nem volt olyan szervezet, mint amennyire lehetett volna. He could get a lot of violent temper. Sokszor nagyon erőszakos volt. But he has also strengths. De voltak erősségei is. And he started to become very obedient, very meek.
És egyre inkább engedelmes és alázatos. So the melancholy Moses became the most meek person of the earth. Látjuk azt, hogy Mózes lett a legalázatosabb ember a földön. And also melancholics can be leaders. A melankolikusok is persze lehetnek vezetők. Not just cholerics. Nem csak kolerikusok. And he became a very good friend to the Lord. És az Úr nagyon jó barátja lett. And he was even willing to give his life for his people. Még az életét is hajlandó volt feladni az embereiért. So Moses learned to overcome his critical spirit. Tehát Mózes megtanulta legyőzni az ő kritikus lelkületét. And he learned to be a loving person. És megtanult egy szerető emberré válni. So Abraham, he was a phlegmatic. Ábrahám flegmatikus volt. He followed, he obeyed his wife. Ő engedelmeskedett a feleségének. And he was just shy, and he needed courage from God. Szégyenlős volt, és Istentől bátorságra volt szüksége. Passive, fearful. Passzív volt, tele volt félelemmel. And I'm surprised, you know, God said, Abraham, you're going to have children like sand on the beach. Én meglepőm, Isten azt mondta neki, hogy Ábrahám, neked annyi gyereked lesz, mint tengerparton a homok. But he never got a child for many years. De sok-sok évig soha nem volt gyereke. So he never complained, he just waited and waited and waited. De nem panaszkodott, csak várt. And so he was very patient guy, and finally he got the children. Nagyon-nagyon türelmes valaki volt, de végül megkapta a gyermeket. So we can learn a lot from Abraham. Ábrahámtól sokat tanulhatunk. His strong faith. Az ő erős hitét. His fear of God. Az Isten félelmét. How he obeyed the word. Hogyan engedelmeskedett az igének. And how he rose his children. És hogyan nevelte fel az ő gyermekeit. And one of the greatest needs for phlegmatics, és a flegmatikusoknak az egyik legnagyobb szükséglete, is to overcome passivity and become proactive. hogy a passzivitását legyőzze és aktívá váljon. Not just active, but proactive, meaning initiating activeness. Tehát nem csak aktív, hanem proaktív, hogy ő kezdeményez. To learn to help others. Megtanulja másoknak segíteni. And really be a Christian. És egy valódi keresztény legyen. And realizing that fear is not from God. És hogy rájöjjön, hogy a félelem az nem Istentől van. And fear can be replaced by love. És a félelmet felválthatja a szeretet. And as soon as a melancholy starts practicing that, és a melankolikus ezt kezdje gyakorolni, a flegmatikus, he becomes a very beautiful Christian. Akkor nagyon csodálatos keresztény válhat belőle. What kind of temperament was Paul? Milyen temperamentumú volt Pál? He was a choleric. Kolerikus volt. Very ambitious. Nagyon ambiciózus. Fighting for God. Istenért küzdött, harcolt. He could even murder people for God. Még embereket is ölt Istenért. You know, he persecuted people. És embereket üldözött. He had a lot of courage. Nagyon bátor volt. But he went in the wrong direction. Csak rossz irányba ment. So what he had to learn is to accept the Lord's call. Azt kellett megtanulnia, hogyan fogadja el Isten hívását. And then he was filled with the Holy Spirit. Majd megtöltötte a Szentlélek. And became a strong believer. És erős hívő lett belőle. So he has to learn to read God's advice for his life. Tehát meg kellett tanulnia, hogyan olvassa magának Istennek az életvezetés tanácsait. And we have to realize that when God chose Saul, he sent him first into the Arabian desert for 3 years. Látjuk, hogy amikor Sault először Isten kiválasztotta, akkor először az arab sivatagba küldte 3 évre.
I cannot imagine a choleric being in the desert for 3 years. El sem tudom képzelni, hogy egy kolerikus 3 évig a sivatagban van. And then God gave Barnabas the task to seek Saul. Majd Isten ugye Barnabásnak azt a feladatot adta, hogy keresse meg Sault. And after Saul being in Jerusalem, he was sent by Barnabas to Tarsus. És miután Jeruzsálemben volt, Barnabás elküldte Tarsusba. For another 11 years, and after 14 years he started his work finally. Még 11 évig, és végül 14 év után elkezdte a szolgálatát. So it took for God a lot of time to prepare Paul for his service. Istennek nagyon sok idő volt felkészíteni Pált a szolgálatra. Because he had to learn to overcome his angry and cruel spirit. Meg kell tanulni legyőzni az ő mérges, dühös és kegyetlen lelkületét. He had to become sensitive to the needs of others. És érzékenynek kellett válni a mások szükségletére. And develop inner strength and beauty. És erőt és szépséget kellett kialakítani a magában. And at home in Tarsus he had a lot of time to read the Bible and pray. És otthon Tarsusban nagyon sok ideje volt olvasni a Bibliát és imádkozni. So what's the time here? I think we have to stop here. I show you the live script. Azt hiszem, meg kell állnunk itt. You know, so we get our temperament already by birth to a certain degree. Tehát bizonyos mértékben a személyiségünk már születésünk óta megkapjuk. And the first 3 years they have the most influence on us. És az első 3 évünknek van a legnagyobb befolyása ránk. And the older we get, the less influence there will be on our temperament. Minél idősebb vagyunk, annál nehezebb befolyásolni a személyiségünket. That means the more we are Christians, the earlier we should start to make our temperament mature. Tehát minél hamarabb vagyunk keresztények, annál hamarabb kell éretté tenni a mi személyiségünket. And that's why we need God's help. Ezért van szükségünk Isten segítségére. And we need prayer. És szükségünk van az imára. So let's pray. Imádkozzunk. Father in heaven, Almighty God. Mennyei Istenünk, mindenható Atya. Please have mercy on us. Kérünk, kegyelmezz nekünk. As you had mercy on Paul and Abraham. Ahogy kegyelmeztél Pálnak, Ábrahámnak. And you all chose those persons in their when they also were not so perfect. És kiválasztottad ezeket az embereket, amikor még nem voltak ők sem tökéletesek. And do you develop them to be wonderful children for you? És mégis kifejlesztetted őket, hogy csodálatos gyermekeid lehessenek. Lord, you see our temperament, each one of us. Látod mindannyiunknak a személyiségét. Please help us that we can learn more from you. Kérünk, segíts, hogy többet tanulhassunk tőled. That we can develop our strength. És kifejleszthessük a mi erősségeinket. And lose our weaknesses. És elveszíthessük a mi So gyengeségeinket. we can be prepared for your coming. In Jesus' holy name, amen. Hogy felkészülhessünk a te eljöveteledre, Jézus szent nevében. Amen. Nagyon szépen köszönjük az értékes gondolatokat. És Thank you very much for your precious thoughts. És bízom benne, Welcome. bízom benne, hogy az ebédidő alatt is tudunk ezekről elmélkedni. I hope we'll have time to think about these things while we have our lunch. Most ebédidő fog következni. So now we have the lunch time. 2 órától viszont találkozunk a délutáni programra. And we'll meet at 2 p.m. The afternoon programs. Először egy gyakorló önreflexkör fog kezdődni kis csoportokban. We'll have small groups, self-reflective groups. Ezt követően egy mozgásos 1 órás offline tevékenység. After that, 1 hour of online exercise. És folytatjuk a szemináriumokat. And then we continue our seminars. Ernst Zwikerrel és Pavel Golyával. With Ernst Zwiker and Pavel Golya.
Ebédidő közben, mielőtt a délutáni program elkezdődik, during lunchtime, before we start our afternoon programs, kérlek benneteket, hogy figyeljétek a levelezős fiókotok ládáját. Please watch your emails. Mivel elküldjük nektek a csoportbeosztást is, és a dokumentumot is, ami alapján folyni fog majd a gyakorló önreflexkör. Because we'll send you the groups and also a document that you will need for this group. De hogyha már most kíváncsiak vagytok, hogy melyik csoportba kerültetek bele, if you are already wondering in what group you will be, kérlek szépen nézzetek ide a képernyőre, és a QR kódot a telefonotokkal szkeneljétek le. Just look at the screen and you can see this QR codes, so you can check this. Köszönöm szépen én is a figyelmet, és thank you very much az ebédhez. And enjoy your lunch. Sziasztok! See you. So when is my next point? In how many hours? Hány óra múlva? Just one moment. 16:30-kor, egy pillanat, 4 óra múlva. In 4 hours. 4 hours. In 4 hours. Yes. So I can go to sleep, huh? Yes. Yes, you can. And please. Okay. Bye-bye. Thank you very much. Bye. Bye-bye. Sziasztok!